Na, kérlek szépen az történik, hogy nőnap alkalmában fel fogjuk köszönteni a hölgyeket a Dog Piano Banddel együtt. Most például itt vagyunk a Mars téren, a nagy csarnokban. Kérlek szépen az a művelet, hogy teljesen random hölgyekhez oda megy a Dog Pianos srácok, oda mennek, elkezdenek egy szintetizátorral zenélni. A hölgynek halvány fogalma sincsen, hogy mi történik körülötte, és csak ott oda keveredik mellé két zenész, elkezdenek zenélni, én pedig majd utána rárongyolok egy tulipánnal a hölgyre, és ez így teljes mértékben meg fog lepődni. Hello! Kérlek szépen nőnap alkalmában engedd meg, hogy felköszöntsünk téged, Rádió 88, illetve a Dog Piano Band. Ők a Dog Piano Band, én meg a Rádió 88-tól vagyok. Egy szál tulipánt fogadjál, meg behajtom a puszikat is természetesen. Jók a srácok, nem? Hello! Én sem hallottam még végig, úgyhogy meghallgatjuk, mit szólsz. A srácok föltűntek, hogy itt zenének neked? Annyira nem. Áj, külföldi vagy. Nagyon szép munka, testvéreim. Hello, lányok! Tudtátok, hogy ebben a hónapban van húsvét? De ennek semmi köze az, amiért most én itt vagyok, mert hogy nőnap van ma. Miben vagy? Ezt ismeritek? De nem rossz, nem? Hello! Szia! Meglepődtél? Igen. Nagyon helyes, ez volt a célunk. Hello, én vagyok az extra meglepetés. Nőnap alkalmával fogad sok szeretettel, a Rádió 88 és a Dog Piano nevében. Miben sikerült megzavarjunk? Ilyen kívül a számolás. Semmi extra. Mert nekem még megy a GoPro, ezt így megnézzük, hogy mi ez. Ez borzasztó. Ez így ránézésre is borzasztó. Ez egy 3 év felfüggesztett így első körbe. Akkor további szép napot. Nektek is, csodálatos volt nagyon. Köszönöm. Hello. Hello. Megzavartunk valamiben? Sorry, I don't understand. Nagyon jók vagyunk ma is. Nem tudom, hogy van angolul, de szerintem International Women's Day. Yeah. Oké? Thank you. Thank you. Körbe csókollak. Jó, na hát akkor meg is vagyunk, Isten éltessen. Meglepődtél? Nagyon helyes, nagyon helyes. A Rádió 88 meg a Dog Piano Band nevében szeretnék átadni egy tulipánt, meg boldog nőnapot kívánni. Kicsit izgultam, hogy nem vagy magyar. Miben zavartunk meg benneteket? Úristen, meg sem tudom fejteni, mi történik. Fizikai kémia jegyzők. Jézus Atya, Úristen. Gratulálunk. Igen, további sportsikereket kívánok akkor ezen a téren is, mindenképpen. Hello, csajok, jó étvágyat! Sziasztok, tudtátok, hogy ma van nőnap? Honnan? Nagyon helyes, ez a jó válasz, ez a jó válasz. A Rádió 88 meg a Dog Piano Band nevében hagyjunk csak át nektek egyet szál tulipánt nőnap alkalmából. Hello, a Rádió 88 és a Dog Piano nevében hagyj adjam át ezt a világot. Kicsit merevnek tűnsz, minden rendben? Isten éltessen. Csókollak, egyen meg. Jaj, majd rossz helyre nyúltam. Szervusz. Hello, meglepődtél? Igen. Ez nagyon helyes, ez volt a célunk. Bocsánat, hogy itt felveszünk. Azt hittem, hogy beszálltál. Hogy túl egyszerűen. Pontosan becsatlakoztok. Szerettük volna, de most van egy ilyen konkrét feladat. És rohanunk. Várjál, nagyon köszönjük, ez gyönyörű. Sziasztok! Na most, az történt, hogy onnan is vettek benneteket kamerával, meg onnan is, illetve onnan vettek benneteket kamerával, meg jött a srác is, úgyhogy még videóból is szerepelni fogtok. Hála őknek, na ennek örültök a legjobban szerintem most.